Na most, a Magyar Nemzeti Banknak a devizaszámján, mondom még egyszer, mondom, de jure, a Magyar Nemzeti Bank a 100%-osan a magyar állam tulajdona. A magyar állam meg ugye 100%-osan a magyar nemzet tulajdonának kellene lennie. Azért most egy más dolog, hogy az igazi tulajdonos nem tud beleszólni annak az államnak a működésével, láthatjuk, hogy nem tud beleszólni, mert hiszen olyan politikai rendszert, olyan selejtes alkotmányt alkotott például a köztársaság elnök, meg Tölgyesi Péter, meg főleg ők fogalmazták, és ugye a köztársaság elnök ehhez a selejthez ragaszkodik, mert az ő agyterméke, és nem hajlandó belátni, hogy ez az egyik legnagyobb kárt tette az országnak, hogy egy ilyen selejtet raktak ide alkotmánynak, mert semmiféle védelemben nem részesítette a nemzeti vagyont, és semmi védelemben nem részesítette a nemzetnek azt a lehetőségét, hogyha már nem bízik egy kormányba, akkor meg tudjon szabadulni tőle. Ad rá lehetőséget? Van az alkotmányban erre? Hát akkor miért kell egy ilyen selejthez ragaszkodni? És még a jó intézkedései se sokat érnek, mert a jó intézkedések, például, hogy készüljön hosszú távú terv, hogy készüljön nemzeti vagyonleltár, készüljön évente államháztartási mérleg, nem fűztek hozzá szankciót. Szankció nélküli csonka jogszabályból áll, mert hogyha azt mondja, mert ez például az országgyűlésnek kellett volna megcsinálni, de hát az országgyűlés köpött az alkotmányra. Köpött, mindegyik. Nem törődött vele. Miért? Mert megtehette, mert nincs az alkotmányban egy olyan szankció, hogy azt mondja, hogy ha te országgyűlés a 19. paragrafusban előírt államháztartási mérleget, ami nem azonos a költségvetéssel, mert az államháztartási mérlegben nem csak a költségvetés van, hanem abban benne van az egész, tehát az önkormányzatok teljes mérlege, benne vannak az elkülönített alapok mérlegei, benne van a vagyonmérleg, amit évente el kell készíteni, és így tehát ettől óckodtak. És ugye ugyancsak a 19. paragrafusban van, hogy el kellett volna készíteni az ország hosszú távú tervét, stb. De hát ha nem írták oda azt, a Sólyom meg a Tölgyesi nem írta oda, hogyha az országgyűlés ezt nem teljesítik, akkor 3 hónapon belül fel kell oszlatni. Akkor teljesítette volna. Mert az országgyűlési képviselők ugye nem szívesen mondanak le végeredmény, mert nem arról szállás az, ugye? Miért mondjanak róla le? Akkor inkább elkészítik a mérleget, ugye? Tehát itt arról van szó, hogy egy selejtes alkotmányunk van, de most nem ez az előadás témája, menjünk tovább. Tehát itt arról van szó, hogy a központi bank, tehát de jure, az igenis a magyar államé, és a magyar állam mégis de facto, tehát ténylegesen semmilyen formában nem szólhat bele. Na most ennek a Nemzeti Banknak volt a devizaszámláján 18,5 milliárd euró. Ez elvileg a magyar állami, mert a Nemzeti Bank is a magyar állami. És ez nem volt elég. Na most miért nem volt elég? Hát kérem szépen, az volt a probléma, hogy amikor fölemelték ilyen magasra az alapkamatot, 11,5%-ra, de előtte is elég magas volt, előtte is van 6,5 volt, és a reálkamat, a nyugathoz mért reálkamat különbözet az mindig kb. 6%. Vagy még magasabb. 6 vagy még magasabb. Akkor kérem szépen, Magyarországra bejött annyi pénz, hogy megszívja magát a kamatkülönbözettel, ami megfelel a nemzeti össztermék, tehát a nemzeti össztermék 43-szorosának. Na most, mennyi volt a nemzeti össztermék? 2008-ban a nemzeti össztermék 28 000 milliárd forint volt. Tehát az egész nemzet, ez nem az állam, ebben az állam csak egy rész. Ebben benne vannak a vállalatok, benne vannak a
a bankrendszer, benne vannak az állampolgárok, tehát az állam is benne van, tehát a nemzetgazdaság egészének, tehát a GDP az 28 000 milliárd forint. Ennek a 43-szorosa jött ide, nagy részt úgynevezett számvitelen kívüli pénzek, amik nem szerepeltek a bankoknak a főkönyvek, de ezek a pénzek ide jöttek, megszívták magukat a kamat többlettel, és utána pedig mentek ki. Na most olyan óriási mennyiségű kamat jövedelemre tettek szert, hogy ehhez nem volt elég a 18,5 milliárd euró. Ehhez rá kellett kényszeríteni az országot, hogy teljesen fölöslegesen, kizárólag a spekulánsok zsebére, az ő érdekeiből még tovább adósodjon. 25 milliárd dollárral, illetve 20 milliárd euróval. És ráadásul úgy, hogy el kellett zálogosítania ezért a pénzért, amire nem volt a magyar államnak szüksége, és a magyar társadalomnak szüksége, csak a pénzügyi spekulánsoknak volt rá szüksége, de azoknak nagyon. Mert különben nem tudták volna kivinni Európa a többletkamatot. El kellett zálogosítani a nem működő nemzeti vagyon egészét. Ekkor kezdték azt mondani, mert ezt követelte a Nemzetközi Valuta. Ekkor kezdték azt mondani, hogy tulajdonképpen még a Szent Korona is el lett zálogosítva. Igen, elvileg az is el lett zálogosítva. Mert már elmondtam, hogy mi a nem működő nemzeti vagyon, abban benne van a Szent Korona is. Na most, tehát erről volt itt szó, mert miért nem volt szüksége a magyar államnak erre a pénzre? Hát kérem szépen, a különböző megszorítások eredményeként, amire mondom, azért volt szükség, ezt már elkezdtem mondani, de most térek vissza rá, hogy mivel elfogyott a működő nemzeti vagyon, ezért a külföldi tulajdonosok, tehát azok a pénzügyi struktúrák, amelyek a működő magyar nemzeti vagyont beolvasztották a nemzetközi pénzügyi közösség globális részvényjogába, nekik kell a nem működő nemzeti vagyon, és főleg a tervőből, meg sok minden más. Tehát ezért nekik ugye, meg olyan további megszorításokat kellett csinálni, hogy akkor is nagy legyen a jövedelem, ha már nincs mit eladni. Mert eddig szívhatták a magyarokat, mert hogyha a pénzhiány volt, akkor eladtak még egy erőművet, meg még egyet, és így tovább. Tehát miután ez nem megy tovább, ezért ugye próbálták folytatni, mert a vizekkel, a parksot is el akarták adni, meg mit tudom én, de miután erre már ellenállás volt, ugye le akarták privatizálni az egészségügyet, a nyugdíjrendszert meg is kezdték, és így tovább. Tehát ebből mind bizniszt akartak csinálni, hogy fel lehessen tartani a leszívás mértékét, sőt még növelni is lehessen. És ezért az volt a feladata az ügynökként működő, tehát a pénzvilág ügynökeként működő úgynevezett szocialista párti kormánynak, miköze van itt az úgynevezett baloldali értékeket, meg a szociális érzékenységet, meg ez, meg ahhoz, az, hogy sajnos rengeteg honfitársunk annyira korlátolt, hogy ezt még mindig nem látja, ez egy nagyon szomorú dolog. Én próbálom őket megérteni, mert ki vannak szolgáltatva a tömegtájékoztatás dezinformációjának, félretájékoztatásának, de akkor is már, tehát, hogy is mondjam, szóval egy kicsit gondolkodhatnának reálisabban, de mindegy. Szóval lényeg az, hogy olyan tervet dolgoztak ki, hogy ezeket a úgynevezett reformokat, mert a reform ennek a társaságnak a értelmezésében a reform azt jelenti, hogy olyan rendszert alakítok ki és fejlesztek tovább, amely fokozza a pénzjövedelem átcsoportosítását a munkától a pénztőke javára. Tehát elvesz a munkától, vagyis az értéktermelő, és
átcsoportosítja a pénztőke javára. Ezt hívják reformnak. Na most, tehát ilyen reformprogramokat dolgozott ki többet is a Gyurcsány kormány. És arra is kidolgoztak egy programot, hogy hogyan nyomják le ezt a pénzügyi stratégiát, amit a magyarokra kidolgoztak, hogyan nyomják le a magyarok torkán. A tervet elkészítették 2007. februárjában. Ebben minden benne volt, hogy melyik intézmény mit csinál, hogyan kommunikálják a tömegtájékoztatást, hogyan a hülye magyarokat hogyan vezetik félre. Ebben mindenki volt. Ezt szimulálva le is játszották 2007. februárjában. Utána kijavítgatták, és élesben megcsinálták 2008 őszén. Na most, ennek az volt a lényege, hogy amit a magyarok elutasítottak, például a 3 igenes szavazással, az arra való hivatkozással, hogy kitört a világgazdasági válság, és most ezért kell ezeket a megszorításokat, vagyis az újabb elvonásokat, újabb megszorításokat azért, hogy elvonjanak pénzt a tőke javára, ezért kell lenyomni a magyarok torkán. Amiben ez úgy, hogy van hazugság, mert mit mutatnak a számok? Pontosan a korábbi megszorító csomagok eredményeként a magyar költségvetési hiány GDP arányában kifejezve az Európai Uniós átlag jobbik feléhez tartozott már. És ugyanezt lehet elmondani az állam külső a GDP arányára. Tehát mi bekerültünk az Európai Uniós átlag jobbik felébe. Tehát semmiféle ok nem volt arra, hogy még tovább eladósítsák az országot. Tehát itt arról van szó, hogy a kamat különbözet az még mindig, mert kifizeti a Nemzeti Banknak a kamatját, a költségvetés. Vagyis ezzel, hogy a bankok ezt a pénzt a nemzeti bankokba parkoltatják az ottani betétszámláikon, körülbelül 400 milliárd forintot kivettek a költségvetésből, pont annyit, amit a magyar nép torkán leszort megszorításokkal még kifacsartak a magyar népből. Na most ezzel azt akartam elmondani, hogy óriási pénzeket lehet csinálni a harmadik nemzeti vagyonnal, az állami funkcióknak a privatizálásával. És még milyen állami funkciót privatizált le 2007, illetve 2008 decemberében a nemzetközi pénzvilág kikényszerítette. Mert a pénzügyi szuverenitásnak 2 ága van. Ez 2 részből áll, a monetáris felségjogokból, eddig erről beszéltünk, ide tartozik a pénzkibocsátás, a kamatszabályozás, árfolyamszabály, hitelezési rendszer. És áll a fiskális jogosultságokból, a fiskális hatáskörből. Mi tartozik ide? Az adószedés és a költségvetés elkészítése. Na már most a Nemzetközi Valutaalap ennek a nemzetközi pénzvilágnak a dögkeselyűje, így mondom, dögkeselyű. Ezt kikényszerítette, és sajnos a Magyarország gyűléséhez hozzájárul, beleértve a Fideszt is, mert az is megszavazta, hogy átadják a fiskális jogosultságot is a nemzetközi pénzvilág ellenőrzése alá. Létrehozták a költségvetési tanácsot, amely még az idén ugyan működik már, de még a hatáskörét nem kezdte, de már 700 millióba került, mert ugyan 3 tagja van, és azt nem tudom, azt hiszem 7 vagy 8 évre válasszák, most nem akar, ez nem biztos, lehet, hogy 9. De hosszú időre válasszák, majd ennek utána nézek pontosan, hogy hány évre. És van egy apparátusa persze, az került olyan sokba. Ennek az a joga van, hogy ő állítólag nincs vétójoga, de ő megakadályozhatja például úgy, hogy nem engedélyezi,
amely ugyanúgy független az országgyűléstől, az országgyűlés felett van. Tehát az országgyűlésnek parancsot adhat. Jó, nincs vétójoga, tehát formálisan nem, de informálisan igen. Mert az ő véleménye az a nemzetközi pénzvilág véleménye lesz. Mert ez a költségvetési tanács, aki ismeri ezeknek a struktúráknak a működését, ez egy olyan szervezet, amely a nemzetes körben van, ez az ő dolguk, ők szabályozzák. Ez nem érvényes a most belépő 12-re, mert itt a föld igenis a tőke szabad áramlásához tartozik, vagyis szabadon adható, vehető gazember jogi személyek számára is, holott a föld az nem olyan áru, amit az ember a munkájával állít elő. A föld az egy pótolhatatlan, az az élet alapja. Az nem lehet a tőke szabad áramlása alá tartozni. Világos? Miután ezt elmondtam, most jönne az, hogy mi lenne a lehetőség ennek a rendszernek a megváltoztatására, de mielőtt ezt, na jó, de hát ezt meg kellett világítani, hogy mi van. Na most a kérdésem az a Barnához, hogy mennyi idő áll rendelkezésre, hogy én ezt elmondjam, hogy hogyan kellene ezt a rendszert lecserélni. Egy óra. Jó, egy óra az elég. Mondjuk nem tudom, hogy a helységben... Nem tudom, hogy beszállunk a Szerikával, most már rendet csinálunk. Kérem szépen, akkor én neki fogok és elmondom azt, hogy miként lehetne ebből a rendszerből. Igen. Igen. Na most, itt azt már sokan mondják, és az Orbán Viktor is, aki egyébként jobb, mint a Fidesz, mert a Fideszt már megszállták a liberálisok, most nemzeti retorikával mondják a liberális, hiszen mondom, ahol ha nem lett volna megszállva a Fidesz a liberálisok által, akkor egy-két lépésében egészen másképp kellett volna viselkedni, mint hogy viselkedett. Tehát ezért, de én Orbán Viktornak a megnyilvánulásaiból azt mondtam le, hogy ő jobb, mint a Fidesz. Ez furcsán hangzik, de jelzi, hogy neki elég nehéz feladata van. Na most, ő is elmondta már több beszédében is, fontos beszédeiben, hogy a világ korszakváltás elé érkezett. És ugyan pontosan még nem lehet tudni, hogy mi fog következni, de szerinte is ez a neoliberális paradigma, ez a fajta pénzuralmi világrend, ez a fajta hatalmi gazdaság, ez tulajdonképpen csődöt vallott, megbukott, és az emberiség válaszút előtt áll, és egy új útra kell lépni. Ezt elmondta. Eddig el. Most én arról szeretnék beszélni röviden, hogy mi lenne az alternatíva globálisan, és utána arról szeretnék beszélni, hogy addig is, amíg ez a korszakváltás világszinten megtörténik, addig is mit lehetne Magyarországon tenni azért, hogy a sajátos magyar szorongatott helyzetből, amiben mesterségesen manővereztek minket, abból ki tudjunk lábalni. A korszakváltás az én szememben azt jelenti, hogy az emberiségnek a jelenlegi pénzuralmi világrendről, ami egy diktatúra, ami egy hatalmi gazdaság, amely a pénzhatalomnak a világdiktatúrája, nem afelé kellene menni, amit erőltetnek, amit sajnos a pápa is
a mostani kiadott enciklikájának a 67. pontjában. Mert ő azt javasolja, hogy a jelenlegi ugye, pénzuralmi világrend helyére, amely ugye fosztogatja az emberiséget, ehelyett át kellene térni egy olyan világrendre, amely a társadalmi igazságosságot globalizálja, a szociális érzékenységet globalizálja, vagyis amely egy sokkal igazságosabb, erkölcsösebb világot hoz létre. Ez eddig szép, de amit javasol, az pont az ellenkezője. Ez ő azt javasolja, hogy legyen egy erős, az ezt át kell alakítani egy erős világkormányzattá. Hát egy ilyen, és akkor azt ki fogja kiegyensúlyozni. Világos, hogy egy ilyen kormányzat nem lehet más, mint diktatúra. Egy központban centralizált hatalom, az csak diktatúra lehet, mert senki nem kényszeríti arra, hogy demokratikusan viselkedjék. Tehát a pápa javaslata helytelen. Nagyon nem szívesen mondom, mert én ezt a pápát még bíborosként ismertem Münchenben, akkor ott értem, ő József Ratzinger bíborosként egy nagyon kiváló tudós embernek bizonyult, de itt ő nem jó javaslattal látás. De mi lenne a jó javaslat? Nézzük meg, hogy mi lenne, ami megoldást jelenthetne. Megoldást az jelentene, hogyha ezt a pénzuralmi világrend helyére az úgynevezett természetes gazdasági renden alapuló új világrendet lehetne megvalósítani. Na most, mi ez konkrétan? Ez micsoda? Ez kérem szépen az, amiben eleve ez a magánpénzmonopóliumra, tehát most egy globális méretű magánpénzmonopólium van, ami kamatmechanizmussal működik. Ezt a pénzrendszert lecserélik egy olyan fajta pénzrendszerre, amely pénznek a munka az alapja. Vagyis csak munkával fedezett és kamatmentes pénz, mert ugyanis azt szokták mondani, hogy nincs kamat, akkor mi mozgatja a pénzt? Hát először is negatív kamattal is lehet mozgatni a pénzt, de meg kamatmentesen is lehet. Ezt hívják szerint pénznek, mert hatalom gyakorlására nem alkalmas. Itt csak annyit akarok gyorsan megjegyezni, hogy a kamat az azt jutalmazza, aki visszatartja a pénzt, amely a gazdasági élet vérkeringése. A negatív kamat pedig bünteti azt, aki visszatartja. Vagyis mondjuk, hogyha valaki a Nagykörúton föntartja, megállítja a villamost, és vámot szedve engedi tovább, ez a mostani, vagy pedig ha valaki föntartja a villamoson, vagy a Nagykörúton a villamost, és azért megbüntetik, az a negatív kamat. Világos? Most az utonállót megjutalmazzák. A gazembert megjutalmazzák. Erről van szó. Tehát egyrészt le kellene cserélni egy másfajta pénzrendszerre. De ez nem elég. Hanem új tulajdoni rendszerre van szükség. Az új tulajdoni rendszernek természetes személyhez kell kötődnie, nem a csalásra kitalált jogi személyekhez, amelyek egymást szaporítják, és mindenféle csalást és bűnt elkövetnek, és semmiféle üzleti etika velük be nem tartható, mert a jogi személynek nem is lehet erkölcstelen, mert azt az erkölcstelenségre találták ki. Tehát ab ovo az erkölcstelenségnek a megtestesítője, objektivációja. Vagyis természetes személyhez kell kötődni a tulajdonnak, és a tulajdon mérete, nagysága a tulajdonos teljesítményétől kell, hogy függjön. Persze a természetes személy az nem kell, hogy egy természetes személy legyen, lehet
különböző összetételű természetes személyek lehetnek, például szövetkezetek, stb. Tehát itt nem arról van szó, de nem lehet jogi személyek, egymás szaporító jogi személyek hálójába berakni, amely a csalás, a bűn, a gazemberségnek a melegágya. Vagyis természetes személyhez kell kötni, és a méreteit a teljesítményhez kell kötni. Én például azért nem becsülök semmilyen magyar milliárdost ma, mert egyik se a teljesítményével szerezte a vagyonát. Vagyis mindegyik valamiféle trükkel, csalással, hálózati kapcsolati tőkét alakított, tehát így meg úgy meg. Nincs benne. Vannak olyan gazdag emberek, akiknek a vagyonába teljesítve van, például a Rubik Ernő. Azt tisztelem, mert az a eszébe szerezte a vagyonát. Meg a Béres, stb. Azokat becsülöm. Na, menjünk tovább. Na most, milyen előnnyel járna egy ilyen rendszer? Egy ilyen rendszer azzal az előnnyel járna, hogy mivel a természetes személyek teljesítményének van egy természetes korláta, ezért megakadályozná, hogy túlzott nagy vagyonok jöjjenek létre, tehát megakadályozná a túlzott vagyonfelhalmozódást. De megakadályozna a túlzott szegényedést is, hiszen mindenkinek van valamilyen teljesítménye. A legtöbb embernek van valamilyen teljesítménye. És mivel a vagyon hatalom, ha túlzott vagyon halmozódik fel, túlhatalom jön létre. És a túlszegény ember pedig túlzottan kiszolgáltatott lesz. Vagyis létrejön egy rendkívül igazságtalan helyzet, és ne feledjük el, hogy egy embernek a teljesítménye az soha nem olyan, hogy ő akár tulajdonosa lehetne nem tudom hány iparüzemnek, meg stb. Mert egy ember egyedül, egy ember egész életen át egy gombos tűt nem tud előállítani. Nem részleteszem, gondolják végig. Egyedül egy egész emberélet egy gombostő előállítására sem alkalmas. Mert ehhez is sok ember munkája kell. És ha egy gombostőhöz sok ember munkája kell, hát akkor mondjuk egy repülőgépgyárhoz, ugye? Vagy egy egész iparághoz. Na ugye? Na már most. És miért van erre feltétlenül szükség? Azért kérem szépen, mert az ember kettős természetű. Minden ember kivétel nélkül, én is. Minden emberben megvan a hajlam arra, hogy jó legyen, hogy önzetlen legyen, és mindegyikben megvan arra, hogy rossz legyen, és önző legyen. Na már most. Hogyan lehet elérni, hogy társadalmi szinten az ember önzetlen módon viselkedjék? Ezt csak úgy lehet elérni, hogy megakadályozom, hogy az egyik túlvagyonosodjon, a másik meg túlszegényedjen. Mert hogyha túlhatalomhoz jut, akkor a másik nem tud, aki a gyengébb nem tud az erősebb önzésével szemben védekezni. Mert úgy lehet elérni, hogy úgy szeresd fele barátodat, mint önmagadat, vagy azt cseleked fele barátodnak, amit elvársz, hogy a fele barátod cselekedjen veled, ezek az aranyszabályok, ezt csak úgy lehet elérni, hogyha körülbelül egyenlő anyagi bázissal, egyenlő vagyonnal rendelkező önzések feszülnek egymásnak, ahol az egyik ember önző akar lenni, akkor a másik embernek is van annyi vagyona, annyi ereje, hogy pofán vágja, és azt mondja, úgy viselkedj velem szemben, mint önmagaddal. És így lehet, ha két egyenlő erejű, vagy közel egyenlő erejű önzés egymásnak feszül, akkor ki lehet kényszeríteni az önzetlen magatartást. Mert akkor mindenki rákényszerül, hogy önzetlenül viselkedjen, mert amikor önző akarnak lenni, akkor a másik visszanyomja. Ez olyan, mint a vektor. Két ellentétes irányú vektor eredménye a nullvektor, az önzetlenség. Na már most, ha ez így van az egyes ember szintjén,
Természetesen az emberi közösségek szintjén is így van. Természetesen egy társadalomban is így van, és természetesen a világ társadalomban is így van. Ha tehát én nem hozok létre olyan hatalommegosztás és olyan regionális erőközpontokat, amelyek egymást ellenőrzik, kiegyensúlyozzák, sakba tartják, és megakadályozzák, hogy visszaéljen az egyik a erőfölényével, akkor én nem tudom elérni, hogy ne diktatúra legyen a világban. Nem tudom elérni, hogy a társadalmi igazságosság globalizálódjon, amit a pápa kitűzött az enciklikában. Azaz, olyan világrendszert kell létrehozni, ahol világszinten szétválasztom a gazdasági hatalomtól szétválasztom a pénzügyi rendszert, a gazdasági hatalomtól szétválasztom a politikai rendszert, a politikai hatalmat és a katonai hatalmat. És ezt úgy, mint ahogy szoktak beszélni az államhatalmi ágaknak a megosztásáról, hogy törvényhozó, végrehajtó, bírói, ehhez hasonlóan világszinten szétválasztom a pénzügyi hatalmat, a gazdasági hatalmat, a politikai hatalmat, a katonai hatalmat, és egymás kölcsönös ellenőrzése alá helyezve, egymás kiegyensúlyozására használom azért, hogy egyik se tudjon a másik fölé nőni. De ez nem elég. Ez ugye van vertikálisan. De horizontálisan is olyan világrégiókat kell létrehozni, olyan erőközpontokkal, hatalmi centrumokkal, amelyek megakadályozzák, hogy egy-egy ilyen világrégió a másik fölé kerekedve túlhatalomhoz jusson, és visszaéljen ezzel a túlhatalommal. Vagyis csak nem koncentrálni kell, még tovább koncentrálni és centralizálni a világhatalmat, és elsősorban pénzhatalmat, mert az dominál ma minden, hanem decentralizálni kell. És kétféleképpen is. Vertikálisan is decentralizálni kell, meg horizontálisan is. Na ennyit erről, hogy aztán ezt hogy lehet elérni? Hát kérem szépen, elsősorban úgy lehetne elérni, elsősorban úgy lehet, hogy a túlcentralizálás helyett a nemzetállamoknak vissza kellene például adni azt a jogot, hogy tudjanak védekezni. Mert most ugye a nagy egyenlőség jegyében ugye lebontották a csirkeolnak a kerítését, és akkor ugye az egyenlőség jelében jöttek a rókák, meg a görények, és megették a tyúkokat. És a tyúkok nem tudnak védekezni azzal, hogy a kerítés, hogy a rács mögé bújnak, mert a rácsot meg kellett bontani. És mit lehet kezdeni a Rockefellerékkel, Rothschildékkal? Kérem szépen, azt lehet kezdeni velük, hogyha én a pénz kibocsátását visszaadom oda, ahova tartozik, vagyis a közintézmény, vagyis nincs magánpénzmonopólium, hanem ez egy közszolgáltatás, ingyenes közszolgáltatás. Korábban is az volt. És ugye sokáig a kereszténység tiltotta például a kamatszedést. Sőt, ugye az egyisten hitű vallások közül ma is van egy, amelyik tiltja, az iszlám. Mert hogy néz ki, ha egy Mohamed akarja a pénzét befektetni, tehát egy olajsek, sok milliója van, be akarja fektetni. Ő nem teheti meg, neki a vallása tiltja, és nem is teszik. Nem teheti meg, és nem is teszik, hogy odaadja kamatra, vagy ilyen. Ezt nem teheti meg, tiltja az iszlám. Mit csinál? Úgynevezett iszlám bankok működnek, amely iszlám bankok átveszik ezt a pénzt, és befektetik a termelőgazdaságba. Ha a termelőgazdaságban van haszon, akkor előre kialkudott arányban a befektető, meg aki adta a pénzt, ezen a hasznon osztozik. De ha veszteség van, akkor ugyanilyen arányban ezen osztozik. És ha nincs semmi, veszteség sincs, meg nyereség, nem osztoznak semmi. Mennyivel igazságosabb ez, mint az, hogy én a levegőből előállítom a pénzt, utána kiadom úgy, hogy a reális értéket képviselő ingatlanra jelzálogot ráterhelek,
és ha valaki, amire nem tudom mekkora kamatot kell fizetni, rendszerint 3-4-szeresét a futamidő egész alatt, mint amennyi a vételár, csak számoljuk ki, ez így van. Akkor kérem szépen, akkor ha 3 hónapig nem fizet, ezt elveszem. Én adtam a levegőt, és hozzájutok a valódi vagyonhoz, és stb. Hát ez a leggyalázatosabb rendszer, amit el lehet képzelni. Világos? Na most, ez kitérő volt, mert ugye egy kérdést kaptam. De én most arról szeretnék beszélni, hogy addig is, mert egyébként még a válaszhoz hozzá tartozik, hogy tehát ezzel a pénzuralmi világelittel, tehát a szupergazdag befektető bankárokból álló államok feletti pénzkartellel mi legyen. Ha én elveszem tőlük a pénzkibocsátás és a kamatszedés monopóliumát, és a pénzkibocsátás visszakerül az államokhoz, és a kamatot azt lecsökkentem arra, amennyi a működtetéshez szükséges. Sőt, rákényszerítem a bankokat arra, hogy iszlám módra csak akkor jussanak jövedelemhez, hogyha úgy fektetik be a pénzt a termelőgazdaságba, hogy ott értéket állítanak elő, és az értékből van egy értéktöbblet, és azon osztozunk, akkor kérem szépen, a nemzetközi pénzügyi elitnek a hatalma magától elolvad, mint napon a jég. Így. Nem azonnal. És ugye nem is ez itt a probléma, hanem az a probléma, hogy ma minden hatalom náluk van, és minden eszközt felhasználnak arra, hogy nem az, hogy ezen a rendszeren változtatás történjen, hanem még tovább erősítsék. Tehát ez harc nélkül nem megy. És a világ népeinek kell, például azzal kellene harcolni, hogy egyrészt tegyék ellenőrzés alá, mert ma a nemzetközi pénzrendszer önmagát ellenőrzi. Ma a bankok önmagukat ellenőrzik. Magyarországon is az a gyalázat van, hogy a bankokat ellenőrző szám, tehát a pénzügyi tehát a pénzügyi és pénzügyel és számviteli állami felügyelet, de pénzügyi és számviteli állami felügyelet, azt kik fizetik? Azok a bankok fizetik, akiket ellenőriz. Hát aki ilyet kitalált, az bíróság előtt kellene felelősségre vonni, aki ezt kitalálta. Mert miféle ellenőrzés az, hogy engem az fizet, akit ellenőrzött? Ez pontosan olyan, mint megpanaszolni az ördögöt az öreganyjánál. De hát ilyen rendszer működik, egy ilyen erkölcstelen, vele ég rohadt rendszer. Ez van ma Magyarországon. Egy megrohadt rendszer. Erkölcstelen, a vele ég rohadt rendszer. Sajnos. Na most tehát erre ez a válaszom, de nézzük meg, hogy mégis mit lehet ilyen körülmények között csinálni. Magyarországon lehetne alkalmazni, ezt egyébként itt, ezt tettem be én tanulmányként ide, lehetne alkalmazni egy olyan megoldást, amit sokszor kipróbáltak a világon, és mindenütt sikeresen. És ezt, ha alkalmaznák, a Fidesz se fogja, mert nincs messze hozzá. Retteg tőle. Nem fogja alkalmazni. Pedig jó lenne. Mert meg lehet csinálni. De nem fogja. Majdnem biztos vagyok benne, hogy nem fogja. Hogy tudják-e? Hát persze, hogy tudják, ha mástól, nem én tőle. Én már 10 éve mondogatom. Tessék nekik még többet mondani. Igen, de akkor intézzék el, hogy én ezt a tévében tudjam mondani, mert én nem tudom elintézni, mert én hallgatólagosan minden tévéből ki vagyok téve.
Jobb folytonosságot Pillanat. Tehát el akarom mondani, hogy mi ez, amit sok helyen kipróbáltak, és mindig sikeresen. Ez azzal kezdődött, hogy 1923-ban egy óriási földrengés elpusztította Tokiót. És ekkor a japán kormány nem kért kölcsön, hanem úgy döntött, hogy kibocsát egy hatalmas hitelt, amelynek a fedezete felépül Tokión az ingatlan lesznek. És ez így is történt. Óriási összegű pénzt kibocsátott, megépült belőle Tokió, és nem volt infláció, sőt az egész japán gazdaság egy rakétaszerű lökést kapott, mert ugyanis a kibocsátott pénz és a létrejött új objektumok, tehát a jel és amit jelzett, az egyensúlyban volt. Működött. Na most, amikor 1929-ben kitört a gazdasági világválság, és Németországot pluszba még pénzügyi embargó alá vették, ami azt jelentette, hogy nem kaphatott sehol hitelt, és ott is az volt, hogy ha jött be hitel, akkor volt márka, hogyha kiment a hitel, akkor a márkát kivonták a forgalomból. Ennek a rendszernek az lett a következmény, 8 millió munkanélküli volt. És ekkor állt elő egy dr. Wilhelm Lautenbach nevű pénzügyi szakértő, aki a Weimari Németországnak volt a pénzügyminisztériumnak az egyik főosztályvezetője, és tervet dolgozott ki arra, hogy erre a japán példára, tehát állami kibocsátású hitelekkel, pénzeszközökkel, amit infrastruktúra fejlesztésre és a termelőgazdaság növelésére fordítanak, tehát hidalják azt, hogy az ország pénzügyi embargó alá került, és fuldonklik a hitelek hiányában. Na most, ő ezt előterjesztette annak a Heinrich Brünig kancellárnak, aki félve ugyan, de végül is rákényszerült, hogy ezt megpróbálja, de a nemzetközi pénzvilág ellenállt, sőt az a Hjalmarsak, aki a nemzetközi pénzvilágnak elsősorban a Wall Streetnek és a Bank of Englandnak a Németországba küldött első számú ügynöke volt, és a Reichsbanknak az elnöke volt, az még le is mondott, csak hogy Heinrich Brünig ezt a tervet ne alkalmazhassa. Végül a Brünig után következő kancellár, ez egy tábornok volt, úgy hívták, hogy Kurt von Schleicher. Az megpróbálta ezt alkalmazni, de neki se engedték meg. És akkor már megvolt, hogy miért nem engedték meg, mert akkor már ez a háttérhatalom mindenáron Hitlert akarta kancellári székbe segíteni, mert föl akarták erősíteni Németországot, mert akkor már tudták, hogy kell még egy háború, mert a szovjet kísérlet, amit ők indítottak be, meg ők finanszíroztak, az kicsúszott a kezük alól, mert nem az ő emberük került ott hatalomra, hanem Stalin, tehát a Trockit akarták. Na most én ebben nem megyek bele, hogy mi, hogy. Lényeg az, hogy azt tudták, hogy egy ilyen háborúra Franciaország nem alkalmas, Anglia nem alkalmas, Amerika alkalmas lenne, de kérdés, hogy be lehet-e vonni, tehát Németországot fel kell erősíteni, és ehhez egy Hitlerre van szükség. És ezért Hitler finanszírozta. Hát ugye ez a pénzkartel finanszírozta Hitlernek a párthadseregét. Hát 400 000 fős párthadserege volt, tehát ők finanszírozták. Hitlernek nem volt erre pénze. Azt ez a nemzetközi pénzkartel finanszírozta. Na most lényeg az, hogy amikor Hitler kancellár lett, akkor megengedték, Schacht visszament a Reichsbank elnökségébe, sőt, 1939 gazdasági csúcsminiszter is volt, és akkor megengedték ezt a Lautenbach féle tervnek a
megvalósítását, vagyis kidolgoztak olyan infrastruktúrafejlesztő programokat, például az autóbánok megépítését, és egyéb más nagy beruházási programokat, termelőgazdasági programokat, amelyekre kibocsátottak, elsősorban nem is pénzt bocsátottak ki, hanem kereskedelmi váltókat, úgy hívták, hogy megfogváltó. Na most ez azt jelenti, hogy az állam kibocsátja a pénzt, és ezekre a konkrétan megjelölt infrastruktúrafejlesztő és termelő gazdasági programokra az egyik cég az ő beszállítóját a váltóval kifizet. Az is a neki, és így körbejár a váltó. Amikor már olyan céghez kerül, amelyik nem tudja továbbadni, akkor pedig a Reichsbank állami garanciával leszámítolta, vagyis beváltotta márkára. Tehát nem vettek föl hitelt, egy fillért se vettek föl, és a német gazdaság, mint a rakéta elindult. Rengeteg út épült fel, később a hadiparra álltak át természetesen, óriási lendületet kapott az ország, és 2 év alatt a 8 millió munkanélküliből 1,5 millió maradt csak. Tehát ilyen gyorsan ment. Most nem akarom ezt tovább folytatni. A Széchenyi terv, amit ugye nagy veszekedéssel a Kopácsinak meg a Matolcsinak ugye előadtam, ez a laptárban, annak egy felvizezett, tehát azt én diktáltam le nekik. Úgy, hogy a Matolcs írta, és én diktáltam. Ez volt, és erre sok tanú van, mert ez olyan tanácskozáson volt, ahol ott ültek egy csomóan. Hát csomóan, 4-5-en. Úgyhogy, de hát a veszekedés a Kopácsival volt, nem a Matolcsival. A Kopácsi erre állandóan azt mondta, hogy ha mi ilyet csinálunk, akkor a nemzetközi pénzvilág azt megakadályozza, stb. Úgyhogy én még Münchenben laktam, és én már össze is pakoltam, hogy elmegyek. Amikor hát visszaírtak, és akkor megint neki kezdtük, és akkor egy olyan valami kompromisszum született, hogy tehát a holland példa alapján nyugathoz való felzárkózás jegyében, tehát így előadva ilyen programokat beindítani, és akkor megszólalt a Matolcsi, hogy akkor hát úgyis a Drábik mondja, akkor diktálja ő, mert ő közben elkezdte írni. Ugye? És akkor én lediktáltam, ennyi volt az egész. És eznek egy felvizezett, hogy is mondjam, volt azért. igen, a semminél jobb. De ha azt csinálják meg, amit én most mondok, akkor sokkal többre mertek volna. Hát semmi baj, de ez így. És ez volt 1997. Szeptemberében, amit most mondtam, és volt a Győri úton, akkor úgy hívták, hogy privatizációs kutató, vagy nem, Jövőkutató Intézetnek hívták még, vagy nem, privatizációs, majd változtatta a nevét, és annak az igazgatója volt akkor a Matolcsi. És a Matolcsi akkor még azt mondta, hogy tulajdonképpen ez a Fidesz számára. És ezért tudtak olyan óriási eredményt és nagy sikereket elérni. Én elsősorban itt Ludwig Erhard kancellárra gondolok, és az ő csapatára. De Amerikában is kipróbálták, mert Amerikában így tudtak a gazdasági világválságot követően Franklin Delano Roosevelt a New Deal politika keretében így tudott végül is, mert nagyon sok volt a munkanélkül, sok millió, így tudott végül is sok munkahelyet létrehozni ezzel a módszerrel. De használták ezt a módszert a franciák is. Amikor 1954-ben nem tudták tető alá hozni az Európai Védelmi Közösségnek a szerződését, akkor Franciaország, Charles de Gaulle volt a köztársaság elnök, ugye a francia ellenállás vezető tábornokról van szó, és akkor Franciaország felfüggesztette a tagságát a NATO-ba. És úgy döntött,
hogy ő önmagát megvédi, mégpedig úgy, hogy kiépíti az önálló francia atomütőerőt, a Force de Frappot. Na most, ahhoz, hogy atomütőerőt építsen ki Franciaországhoz, ahol nukleáris háttérre, ipari háttérre volt szükség. Ezért Lautenbach terv elgondolásai alapján, tehát állami finanszírozással, amit az állami üzemek és beruházó üzemek kaptak, fölépítettek 57 atomreaktort. Franciaországban 57 atomreaktor van. És ez óriási összeg volt, de ezt pontosan így finanszírozták, hogy az állam adta önköltségjáron, kamatmentesen a beruházási hiteleket, aminek a fedezete a felépült atomreaktor volt. De más ipari üzemeket, termelőüzemeket és infrastruktúra fejlesztő üzemeket is így építettek meg Franciaországban. Vegyünk egy másik példát. De hasonló módon került ki Japán, ugye 2000-ben összeomlott a japán pénzügyi rendszer, mert egy óriási ingatlan spekuláció folyt Tokióban. Ez olyan méreteket öltött, hogy a tokiói ingatlanoknak az ára az annyi volt, amennyiért az Egyesült Államok egészet meg lehetett volna venni. Ez irreális. Akármennyit ér. Tokió nem érhet annyit, mint az Egyesült Államok. És nyilvánvaló, hogy ennek a buboréknak ki kellett pukkania, ki is pukkan. Na most, ez egy elég megrendítő helyzet volt, és a japán kormány mit csinált? Azt csinálta, hogy óriási mennyiségű pénzt bocsátott ki az állam, nem kölcsönben. De ezt a pénzt a termelőgazdaságnak adta, de fékberendezéssel. Vagyis nem zúdította rá, de mert akkor elképesztő infláció lett volna, akkor mint a zuhatag elvisz mindent az infláció. Hanem odaadta nagyon alacsony, illetve lényegében kamatmentesen, sőt, negatív kamattal, vagyis aki fölvette a kölcsönt, az kapott pénzt az államtól. Tehát jutalompénzt, negatív kamattal. De azzal a feltétellel adta oda a japán kormány, az üzemeknek, meg a bankoknak, hogy kizárólag kutatásfejlesztésre lehet felhasználni, és a kutatásfejlesztés eredményét le is kell gyártani. Tehát fel kell találni valami csúcs technológiát, és még le is kell gyártani. Na most ez természetesen lelassította a pénznek a szétterülését a reálgazdaságba, de ugyanakkor elképesztően meglökte és versenyképessé tette a japán gazdaságot. Mert állandóan valami újjal kellett kijönniük, és azt le is kellett gyártani, és a piacra dobni. Úgyhogy Japán megint hozzányúlt ez az eszközöt, de a legnagyobb ér Kína. Kína nem vett föl kölcsön, hanem Kína kibocsátta a pénzt, és a saját pénzével alakított ki elsősorban a litorál, tehát a partmenti részeken olyan csúcs technológiájú ipari üzemeket, ahol mintegy 130 millió kínai tényleg csúcs technológiát állít elő. És ezzel a csúcs technológiai termékekkel Kína megjelent a világpiacon, elsősorban ugye az Egyesült Államoknál, de Európában is. De hát elsősorban Amerikában, mert Amerika föl tudott venni mindent, mert ugyan Amerika a maga gyártóiparágait, kivéve ugye a mezőgazdaságokban földet nem lehet offshore-olni, meg hát a hadüzemeket, rakétagyártás, stb. Azt nem, de az összes többit azt kitelepítették oda, ahol a munka
erőára nagyon olcsó, Dél-Amerikába, Indiába és Kínába. Na most, és ezt megtette Amerika, mert így is volt vásárló, mert Amerika levegőből állította elő azt a dollárt, ami egyébként betöltötte a világpénz szerepét. Hát tudod, a Federal Reserve azt a pénzt a levegőből állítja elő. Mindenki másnak a dollárért munkát kell adni. Amerika nem, Amerika a levegőből. Na már most, tehát itt az történt, hogy Kína óriási fejlődésnek indult azáltal, hogy csúcs technológiát külföldön, és nagy jövedelemre tetszett. A Kínának nem ez a problémája. Kínának az a problémája, hogy amikor például Amerikában miután leállt a lakosságnak például ez a duskálása a hitelekben, meg az amerikai gazdaságnak, az említett okok miatt, amiről már beszéltem, akkor hirtelen ugye az amerikai kereslet, az amerikai felvevőpiac, az hirtelen összezsugorodott. És Kína itt bajban van, mert ő neki azt kellene elérnie, hogy a belterületein, tehát az interiorban lévő 1200 millió kínai tudná fölvenni azt, amit a litorálban, tehát a polgári részeken termelnek, de nem tudja fölvenni, mert itt a lakosság egy ezt keresi, mint a csúcs technológia, kajok van. Majdnem, hogy két teljesen világ. És akkor előállt ez az amerikai felvevő piacnak ez a radiális, és kibocsátott 4 trillió renminbit, vagyis yuan. Az majdnem 600 milliárd dollár. Ezt odaadta a belterületen lévő és ott működő területeknek, infrastruktúraépítők, és a lakosságnak szinte szétosztották, hogy azt tudjon hűtőgépeket venni, meg ilyen háztartási gépeket, stb., hogy növeljék a keresletet azok után a cikkek iránt, amiket a csúcstechnológiai területeken állítanak el. Na most ahhoz, hogy Kína el tudja érni, hogy saját maga felvevő piaca legyen, hát az még néhány év kell. De azért az a körülmény, hogy Kína saját kibocsátású pénzzel el tudta érni azt, hogy közel 20 éven át évi 10-15%-kal nőtt a terület, ez mutatja, hogy ez a szisztéma működik. Ott igen. Kész. Na már most persze ahhoz, hogy egy ilyen programot be lehessen indítani Magyarországon, ahhoz meg kell keresni azt, hogy legyen olyan munka, aminek a termékét nem kell exportra kivinni és eladni, tehát nem függ attól, hogy van-e kereslet rá külföldön. Aztán meg kell nézni, nem elég, hogy ilyen munka, meg kell nézni, hogy megvan hozzá a munka elvégzéséhez az anyag, a technológia, az ember, a tudás. És ha ez mind megvan, akkor nyugodtan ki lehet bocsátani a pénzt, nem kell fölvenni kölcsön, ki kell bocsátani a pénzt, mert akkor a felépülő infrastruktúra, a megépülő termelőgazdasági üzemek, az új objektumok, a többlettermék, a többletszolgáltatás fedezi azt a pénzt, tehát amit az állam, a közpénzkibocsátás előállít. Tehát pénz, és amit a pénz jelöl, az a reálgazdasági érték, egyensúlyban marad, nincs infláció. Tehát az ilyen pénzkibocsátás nem okoz inflációt, és nem is kell eladósodni. Sőt, van egy multiplikátor hatás, mert nagyon gyorsan, viszonylag gyorsan, több százezer ember, aki ma munkanélküli és segélyre szorul, az adófizető munkavállaló lesz, amitől az államnak a jövedelme megugrik, és ezért ahhoz, hogy közfeladatait teljesítse, több pénz áll a rendelkezésére. Na most nézzük meg, hogy van-e ilyen munka. Hát én mondok egy párat, és önök folytatják, mert rengeteg ilyen van. Hát kérem szépen, hányszor nekifogtak a Tiszai gátak megépítését, és mindig abba hagyták.
Hát építsék már meg. Ezt például nem kell eladni a világpiacon a 10-gátak. Ugyanígy meg lehetne csinálni ilyen módon a bevízvezető csatornát, mert kérem szépen, minden szakértő azt mondja, hogy a 21. században az élelmiszer lesz az egyik legnagyobb érték, és ha megépítenék Magyarországon a belvízvezető csatornarendszert, az körülbelül 1 millió hektárral növelné a termőterület nagyságát. Ugyanígy végre meg lehetne csinálni tisztességesen a Duna-Tiszai csatornát, amit többször nekifogtak a pajták. Ugyanígy meg lehetne csinálni több mint 3000 községnek a szennyvízzel vezető csatornarendszert, amit állandóan reklamál az Európai Unió. De ugyanilyen módon lehetne csinálni egy országos erdősítési programot, mert hiszen az úgynevezett megélhetési bűnözés és más okokból ez meglehetősen tönkrement. De ugyanígy lehetne csinálni egy országos parkosítási programot. A rendkívül kártékony, költséges és korrupt Public-Private Partnership, tehát PPP rendszer helyett így lehetne tovább építeni a közútjainkat, például az autópályát, amely ugye a PPP rendszer következtében a korrupció miatt nálunk egy síkterületen épült pálya 3-szor annyiba került, mint például Horvátországban, ahol alagút és viadukt váltja egymást, és ott az 1/3 került, mert nem volt annyi korrupció. Ugyanígy lehetne beindítani olcsó lakásépítési programot a fiataloknak, és azt mondani, addig, amíg fertilis termékeny korban vannak, hogyha 35 éves korig vállalsz 2-3 gyereket, ingyen tiéd a lakás, akkor nem kell kifizetni. És így tovább, és így tovább. Most én csak kapásból mondtam egy párat, de egész biztos, hogy lehetne országos parkosítási program. Szóval rengeteg olyan van, amit meg lehetne csinálni. És ráadásul kérem szépen, a finanszírozás is igen egyszerű lehetne, mert például a 2000-ből és a 2008-ból származó Európai Uniós irányelv jogi hátteret ad ahhoz, hogyha például jár nekünk X mennyiségű pénz abból, amit visszakapunk az általunk befizetett pénzből, ugye, mert az Európai Uniós keret, amit visszakaphatunk, amit persze pályázni kell, az a fele annak, amiben nekünk az Európai Unió kerül. Ez most egy külön előadás lenne levezetni, de a felét visszapályázhatjuk, de hát viszont a keretnek is csak a felét tudjuk visszapályázni, tehát lényegében az 1/4-ét tudjuk visszakapni annak, amiben nekünk kerül az Európai Unió. Na most, ugye, mert hogy értsék, miről ezek. Ugye eleve van egy 400 milliárd valamennyi, amit minden évben, mint tagdíjat be kell fizetni, akkor számoljuk azt, hogy az Európai Uniós tagság miatt elestünk a teljes vámbevételtől, az a magyar költségvetés egyik legnagyobb bevétele volt, akkor annak kapcsán, hogy az Európai Uniós tagság itt milyen ipari struktúrát betonozott be, a cserearányromlás révén kb. 1000 milliárdot vezetünk minden évben, és itt ha mind összeszámolom, akkor az kb. Évente 4500 milliárdba kerül nekünk az Európai Unió. Na most ennek kb. A felét vissza lehet pályázni, de a pályázatoknak kb. A fele eredményes. De ez is, hogyha bejönne, a következőt lehetne csinálni, mert ha mondjuk bejön 100 millió euró, akkor azt a 100 millió eurót nem kellene felhasználni, hanem le kellene tenni, kamatozni. És fedezetként lehet használni, erre megvan az Európai Uniós háttér. Az állam nyugodtan kibocsátottan 100 millió euró, az azt mondja, hogy 100-szor 270 millió forint, tehát az mennyi, az annyi, az 27 milliárd forint. Mennyi? 27 milliárd. Na akkor ezt a pénzt nyugodtan kibocsáthatja, mert ugye 1 millió euró, az 270 millió forint. Hát akkor ezt kibocsáthatja, és ebből finanszírozhatná ezeket a programokat, amiket én mondtam. Drága Drádik úr, bocsánat, hogy a szavába vágok, de mi Magyarországon élünk. Igen?
Hát És itt nincs ez- egy okos Hát addig, amíg nincs alapvető szemléletváltás, ez fantasztikus, amit Na jó, de kérem szépen, De hát a ez- szemléletváltás azzal kezdődik, hogy valaki elmondja, hogy ezt meg lehet csinálni. Itt tartunk. Azt önöknek kell megcsinálni, hogy olyanok kerüljenek politikai döntési helyzetbe, akik ezt hajlandók megcsinálni. Az az önök feladata, nem az enyém. Az én feladatom az, hogy ilyen javaslatokat és ilyen megoldásokat elmondjam, sőt, még az is az önök feladata, mert én nem tudom nézni, hogy ezt sok embernek mondjam el. Mert engem hallgatólagosan kitiltottak minden rádióból és minden televízióból. Kész. Én ki vagyok tiltva. Én ki vagyok tiltva. Nincs erre, ez nincs leírva, hanem ez hallgatólagos dolog, Drábik nem. Kész. Így. Ennyi. Na most ugye a helyzet az, hogy önök tessék betelefonálni és megkérdezni az Echo TV-t, meg a Hír TV-t, mert hát más mit mondjak, vagy a közszolgálati televíziót, vagy a rádiót, vagy hát a Drábikot miért nem kérdezik meg? Az egyik Csintalan tévé, a másik Hát a Drábikot miért nem kérdezik meg? Én egyébként tudom, hogy miért nem, mert ilyeneket mondom. Hát ezért. Mert ezt nem tudják megcáfolni. Megcáfolni nem tudjuk, meg ne hangozzék, mert addig, amíg pár ember hallja, meg jó, hogyha megkapom azt a videót, akkor ugye a Beg Gyuri fölteszi meg nekem is van saját honlapom, az még további 30 000 ember. kevés. Én nem azt mondom, az sokkal több, mint amennyien itt ülünk, de mégse több 100 000 ember. Mert miért nem engedi meg nekem a Széles Gábor, hogy egy ilyen előadást tartsak az ő civil akadémiáján, ami megy a Vissi utcában. Tessék elintézni, kérdezzék meg a Széles. Mert én jóba vagyok a Széles Gáborral, és mégse engedi meg. Pedig az kéne. Na de intézzék el. Kérem szépen, én megkérem önöket, hogy az egyébként mondom, én különösen azóta tisztelem, amióta nagyon jó javaslatokat készített ő is foglalkozik ezzel, hogy hogyan lehetne munkahelyeket teremteni. Ragyogó javaslatai vannak egyébként. Na most, de miért? Mert őnek is az a véleménye, hogy én túl messzire megyek. Én belenyúlok a pénzrendszerbe, és azt már a pénzoligarchia nem tűri, és akkor már nagyon keményen fog fölépni, hogy a saját előjogait megvédje. De elnézést, a Bogár László is hasonlókat A Bogár László teljesen hasonló, hát nem véletlen, hogy milyen igen, bár ők ezt a Lautenbach tervet nem nagyon mondják, azért nem nagyon mondják, de ezt elsősorban én mondom, és ez egy nagyon konkrét dolog, ez ráadásul ez biztos, ez 100%-osan jó, mert oly sok helyen ki lett próbálva, és mindenütt sikeresek. De nem akarják hallani, mert a pénzoligarchiának sérti az érdekeit. És a pénzoligarchia ennek az országnak az igazi ura. Ő gyakorolja a főhatalmat, és mindenki, aki a politikában szóhoz akar jutni, az általa meghúzott koordináták között kell mozognia. És ezért sajnálom én az Orbán Viktort, mert az Orbán Viktor sokkal jobb, mint a Fidesz, és ő biztos, hogy ő igyekezne, de ahhoz, hogy ő kormányképes maradjon, neki is szalonképesnek kell maradni. Ki előtt? A pénzoligarchia előtt kell szalonképesnek Nincs itt valami okos kompromisszum, hogy Kérem szépen, természetesen keresni kell a kompromisszumokat. Természetesen keresni kell, ilyen kompromisszum volt a Széchenyi terv, és ehhez hasonlókat igenis keresni kell, de nehéz a helyzet. És küzdelem és harc nélkül nem megy. Erről van szó. Tehát ezért én azt mondom, hogy az ország és világ is válaszút előtt van, és most minden magyarnak összekednie magát, mert nagyon nagy bajban van az ország, de nem reménytelen helyzetben. Ebből a helyzetből még ki lehet kerülni. De ehhez nagyon össze kell szedni magunkat. Na ehhez kívánok sok sikert.